Hello, hello, sziasztok, szép napot kívánok mindenkinek, én Teee-I vagyok, és folytatjuk is a Witcher 3-at. Ugye legutoljára ott hagytuk abba, hogy egy lovagi tornán kell ugye részt vennünk, ugye Tuszánban, és hát eredetileg ugye egy szörny miatt ugye mentünk oda, ami ugye a lovagokat megölte. Már meg is ölt párat, ugye legutóbb megtudtuk, hogy ha minden igaz, akkor ugye ez egy vámpír, egy ilyen bruxa fajta, nem is tudom, egyet ugye meg is öltük, aki megtámadt minket. Viszont megjelent ugye egy ismerősünk, akinek nem jut eszembe a neve, aki ismeri azt, aki megölte a lovagokat, de van valamilyen oka, ami még nem derült ki, hogy mi. Ugye ez a fősztori, hogy most találkoznom kellene azzal a vámpírral, a másikkal, aki útra tért. Úgyhogy ezt majd meglátjuk, viszont annyi minden van itt, hogy ezeket szerintem el fogom kezdeni szépen lassan csinálgatni. És lehet, hogy majd így a fő sztorit majd a végére, mert nem akarom megszakítani úgy, mint most. De ugye itt írja, hogy Haregis, vele kellene találkoznom, ugye úgy hívják a vámpírt, úgyhogy aki elvileg ugye majd segít megfejteni azt, hogy mit akarhat a másik és miért gyilkolászik. De előtte, tehát akkor itt ugye vannak egy csomó minden, és most egyébként, ha minden igaz, akkor fogalmam sincs, hogy mit kezdtem el, mert most ezt elnyomtam. Nem, a megszállott lovag énekel, na szóval aha, itt is van. Ugye ezt kezdtem el, és ott, mint látjátok, van egy csomó minden. Úgyhogy egyenlőre most akkor így ezzel fogjuk folytatni, hogy a lovagi tornát megpróbáljuk megnyerni. De most, ha jól nem hiszem, akkor itt követnünk kell, mert edzenünk kell egy kicsit rá. Illetve én azt választottam, hogy az edzés az nem árt, úgyhogy most elvileg követnünk kell is, akkor ugye először is a lőtjárra megyünk. Hát kíváncsi leszek, hogy milyen lesz. Jó, el kell találnom itt a vörös bábukat. Jó. Fejbe. Időre megy. Easy. Ó, rengeteg idő van. Meg is vagyunk. Hát, nem is kellett ennyi idő rá. Once more? Még egyszer. Nem kell, ennyi elég volt. Prók vagyunk. Done enough shooting. Where to now? If you wish to know my thoughts, were I you, I would train on the race course. Lovas akadálypályán. Jó. Na, arra kíváncsi vagyok. Oké, jöhet a lovas tréning. Excellent idea. Come with me. Menjünk. Akadálypálya. The tourney's race differs from others you might have taken part in. You shall not ride against any opponent. How's it a race at all then? It's a race against time. The true track begins in the arena, runs round the tourney grounds, then finishes again in the arena. The training track, however, lies beyond the arena. We shall go there now. Tűha. Hát erre kíváncsi vagyok. Vagy csak egy kört kell menni, vagy lesznek valami akadályok, min át kell ugrani? Biztos lesz valami. Ne bakkerkeszek, ha nekem majd megállsz itt a kanyarba. Az baj lesz. All is ready. Now listen, for it can be quite a challenge. Along your route stand dummies and targets. The dummies you may cut with your blade. The targets you must hit from your crossbow. Azt az eget. The time you have to complete the course shall increase each time you land a strike, be it with blade or bolt. It may sound simple enough, yet I've seen many a knight fail this contest and hang his head in shame. During the race proper, judges throughout the course shall tally your points. For now you may ride unperturbed by those matters. Tű. Tehát egy támadás gomb nyomatartása aktív az idő lassító módot, ami nagyban megkönnyíti, hogy célba találja el az ellenfél pozíció ismeretében, maga dönt arról, melyik oldalról indít támadást.
A célzásgomb nyomva tartása adja az időlassító. Ja, jó. Hát, oké. Hűha. Soha nem szoktam eltalálni őket amúgy itt lóháton, de mindegy, semmi baj, nyugi. Mindjárt kipróbáljuk. Aha. Puff! Így, jó, így, oké. Nem tudom, hol van tábla, az a baj. Ha, ott vannak. Ne! De most nem is engedtem el, Azt, hogy elhagyom a versenypályát. De ez jó lesz. Jó, simán megvan, nyugi. Ott van. Jó, az easy. Ezzel lesz baj, hogy el kell találjam a lövés, az annyira nem. So, have you had enough, or do you wish to ride again? Menjünk még egy kört, mert meg kellene próbálni. Rögtön eltalálgatni. Nem, mert valamikor, amikor hamarabb lenyomtam, elengedte. Tehát nem tudom, lehet, hogy csak pár másodpercig lassúbb az idő, azt nem tudom mennyi. Már akkor nem mindegy, hogy ugye mikor kezdem el. Jó. Ez előbb is ment, itt voltak gondok. Na ez baj. Na, aha, ugye belassul az idő, és itt még oldalt kell váltania. Már nem érkezel csapni, hiába engedem el az ütésgombot. Kell neki egy kis idő. Az íjászat az jó lesz, remélem. Legalábbis. Mi az, hogy nem? Ez, hogy 2/4. Vagy most mi van? Most mit nem adott be nekem? Nem adta be a izét. Hát az eltaláltam pedig, hát szét is esett a bábú. Várjátok még egyszer, mert most nem tudom, mi történt. Nem esett szét a bábú, mikor eltaláltam. Mint a térképen arra mutatott volna, hogy kiadtam egy ellenőrző pontot. Majd nem mentem át ilyen izén? Valamin? Ott a bábú. Oké, 1. Jaj, de ja, ezt nem számolja, 0/4, ez ellenőrző pontok, akkor jaj, ezek a izék, aha, Nem, a megint kell kimentem, ezt nem hiszem el. Pedig itt akarok mellette elmenni. És mikor meg belassítom az időt, már nem érkezem oda irányítani, keszeget. Húha, itt lesznek bajok. Oké, csak így, hogy itt nem mentem át. Érdekes. Jó, de miért mutat? Megint hátra mutat egyet. Jó, de akkor az nem az volt, akkor jól csináltam. Oké, az előbb is. Csak nem tudom, megzavart, hogy a kis térképen ott mutatott nekem valamit, amit... Nem tudom, hogy mi az. Na, ez baj lesz. Ezzel a kardozással a lovon. Jó, menjünk, jó? Nem, simán meg lesz easy, mindet eltalálom. Nem, akkor csinálunk egy-két kört. Jön a közelharc. Be nice to swing, do some footwork, work up a sweat. Very well. We shall practice infantry combat, one-on-one. Each knight opts for his own method. Rainfarn, for instance, fights halberd in hand. Jó, hát igazából... Axi, Osztáló. Nem, hát nyilván... Other knights to fight. The clash simulates a true skirmish during battle. Come the end, you shall fight a duel. It will determine your place on the podium. I always liked the duels the best, but now I can think only of my Vivian. In the end, it is good you will replace me. I sense I would simply be distracted this time.
És aztán mi jövünk össze Viviennel. Akkor mi van? Ez csak sima harc lesz, nem? Vagy... Stand at the center of the training ground. A knight will approach and challenge you. By my throat. You need not ask me twice. Húha, csak így rögtön? This is it. Look alive. Time to end this. Kapja. Do you wish to practice fighting a moment longer? De ennek pajzsuk van, ezeket nem szerettem. Jó, még egyszer próbáljuk meg. Ügyesen kellene kivédeni, de az sem nagyon megy. Usually fight monsters, not knights. Még egyszer. For honor, sir, we shall cross swords if you'll allow it. I've had just about enough of these trials. Ezt viszont nem tudom kivédeni. Aha, ezt muszáj kidodzsolgatni. Ott kapta. Jó lesz ez. Jó lesz. Nem kell. Esélyük nincs ellenünk, hagyjuk fel. Think I've said enough. Sorry to be blunt, but the simplest Witcher contract demands more skill than this kind of combat. Hát igen. Now you must go to the inscription tent. Honor and glory are all true and good, but your scrolls must be in order. Jó. Witcher acts always with reason. A lovagi az azért az... Mint a lovas része, az amúgy ezzel lehet, hogy lesznek gondok. Többivel szerintem nem. Itt most elég jól ment. Már téthelyzetben ugye már más lesz a helyzet. Elrontok mindent, amit csak lehet. De nem baj. Megnyerjük. Jelentkezzünk. Hoppá. Itt vagyunk. Greetings. Want to join the lists? Naturally. We must first see to formalities, however. At Guillaume's request, I have looked into your personal history in its heraldic aspects. Really? What did you come up with? My findings show you may take part as Geralt of Rivia. What a surprise. Or as the Honorable Ravix of Forhorn. It's not every year we have a combatant who can boast of 2 crests. Which do you prefer? Én Geraltként fogok. De kérdezzük csak meg. Kinda curious what you could have learned about Geralt of Rivia. In the year 1267, a certain Geralt, a member of the Witches' Guild, was knighted by Queen Meve and dubbed Geralt of Rivia. This was in honor of his distinguished service at the Battle of the Bridge, said structure spanning the Yaruga, but I wager you know of which battle I speak. Yeah, those were the days. Kahir and I led a fistful of Nordlings against an entire Nilfgaardian battalion. Won that battle just because we absolutely had to cross the river. Ravix of Forhorn? How'd you manage to dig that up? Here in Toussaint, we treat heraldry very seriously. One visit to the ducal archives. That is all I needed to acquire the necessary information. Ravix of Forhorn was the name under which you attended a feast honoring Princess Pavetta, daughter of Queen Calanthe of Sintra, on the occasion of her 15th birthday. That's actually right. Okay. I'm Geralt, not about to fight under a false name. You may now take the shield bearing your crest. I'm a Witcher. Shields aren't something Witchers ever use in combat. Who mentioned using it in combat? Not I.
The shield commemorates your participation in the tourney. You may take it as a souvenir. In that case, thanks. Have you been instructed as to the tourney's challenges, prizes, and vows? If not, I do hope you will allow me to tell you about them. Nem tudunk semmit. Guillaume told me a bit about the contests. Rather make sure I'm clear on them, though. An admirable thirst for Legalábbis nem is emlékszem, There are miket mondott. contests 3. A shooting range, where you will compete side by side with an opponent. A horse race, during which you will seek to complete the course within a specified time. Any targets hit with bolts or dummies felt with blade will increase the time you have. Finally, the group melee in the arena, crowned with a duel against last year's champion. As each contest ends, its results will be posted on the board outside my tent. This way, all will be apprised of who leads at any given moment. Okay. Convenient. Gonna come right out with it. I'm a sucker for prizes. The winner of each contest shall receive a trophy. Whoever has the best result once all contests have played out shall face last year's champion in a final duel for glory and the title. Should you defeat the reigning champion, the grand prize will be yours. This year, a sword forged especially for this occasion by the one and only Cornelius of Isengard. Ezt meg kellene nyerni a kardot. Her illustrious highness had it brought all the way from Nazaire. You say something about vows? As is our custom, knights make vows to which they hold for the duration of the tourney. Each swears on something which to him represents his most cherished virtue. Jó. Feels like I know everything I'd ever want to know about chivalric tourneys. Splendid. In that case, you must make your vow. Upon what would you like to swear it? Mire tegyünk esküt? Mik a lehetőségek a game-re? Isten kötőjére. Inkább nem. Hát, nem tudom, mire tegyünk. Jó, jó. Bár amúgy, de mindegy. I vow on the love of my lady, Yennefer of Vengerberg, to respect the chivalric virtues. Így van. May the gods succor you in your endeavors to overcome. Sign here, please, then fill out these forms. That is all I need from you. Now, as arranged by Guillaume, you shall be fitted with appropriate armor for the tourney. Okay. Shiny. You have also been assigned a tent for the tourney's duration. It stands near the arena. Good luck. És mikor kezdődik? Azt nem tudom, azt mondták? Ott vagyunk a táblán? Milyen jól néz ki. Szegény keszelgás, azt fogja bírni ezt a nehéz páncélt. Mert tenész a Gold, Linux, Gerált. Jó. Vagyunk ott a legalsó. Jó. Menj a lőtérre. Ez itt mi? Jó van, nyugalom. Na. Akkor az a baj, nem tudom, kezd sötétedni. Ugye? Aha. Várjunk már reggelig. Itt éjszaka kell nekem lövöldözni. Jó, mentsük le előttem, mert nehogy baj legyen. A biztonság kedvéért. Jó. Szevasztok. Kezdődött a verseny.
Hú, mennyi van. Azt a mindenit neki. Geralt, well, I'll be. Have you decided to turn knight errant? Fel. All jesting aside, here on a job. You in the 22? Am I? Ha! I shall square off against Rainfan of Atre. I saw him just moments ago, a nervous wreck, stuffing his nose with fish steak, no less, as if that would aid his determination. Guessing that's against the rules. But who's to tell the Nilfgaardian what to do? Listen, Geralt, I've a tip for you. The timing of your marksmanship duel is such that you shall have the sun in your eyes. Makes no difference to me either way. Nor will it give you any pleasure. Since, as it is, we must both wait, play me in a round of Gwent. Should you win, I shall swap with you. To me, a southerner, the sun is no hindrance. Ha, játszunk egyet. Never turn down a round of Gwent. Hát max kikapunk, szemünkbe süt a nap. De hát minket azt se akadályoz meg abban, hogy nyerjünk. Szkolya telje van, na, van kém, ez már jó. Ez így jó. És nincs nekem közelharci nagyon, csak mondjuk ez. Úgyhogy maradhat akár, jó, így maradjunk. Hát adta még egy kémet a kémlap. Á, nem adott, viszont van itt minden is. Ó, ha. Jó. Én nem lövök el semmit. Szerintem. Engedjük el. Siri! Oké. Jó. Ó, oké. Hát ebben az esetben... Kap be. Jó, tehát ebben az esetben... Igazából... Hát muszáj vagyok kirakni egy 10-est, mert ezek ha majd duplázódnak, ha minden jól megy. Úgyhogy ez 12 pontot ér. Maradjunk. Hát ennyi, ez van. Jó, mit kapok? Nagyon jó. Csak napocskám nincsen. Az viszont baj lehet. Nem, neki sincs. Olyan mocsáros. Milyen spell lapja. Ami az ostrom fegyvereket lenullázza. Oké. Ugye az 6-os. Na most az a gondom ezzel, hogy... De most ha én ezt felveszem, felélesztem őt, és azzal pusztítom el, nekem akkor ez már 7-es lesz, nem tudom, lesz-e nagyobb lapja, már tuti lenne. De mindegy, nem kockáztatunk. Mert utána, ha megduplázódom, nekem már még nagyobbak lesznek, úgyhogy egyelőre maradjunk így ennyiben. Ez van. Jó. Őt bár úgy van. Elpusztítom azt is. Nem pusztítom el? Ó, hogy kap be. Hát, jó. Oké. Ó, csak egy lapja van, jó? Ez easy. Elverjük, remélem. Nem, nincs olyan több.
De jó, hogy ködlapja van, azt a mindenit neki. Oké, elfogytak a lapjai. Hát nem is húzom az időt, bár ezt még lenyomhatom azért én is, hogy haha, nekem is van. Igazából. Eltünk. Hát ezeket le csak kell rakni. I congratulate you. We shall swap as agreed. We've passed the time rather nicely. Lady Vivian should appear forthwith. I'm off to face my first challenge. Akkor nem nekem fog sütni a szemembe a nap? Nagyon helyes. Vivian pedig megjött, ugye? Aha, is van. De vele van valami egyébként. Ugye mesélt róla. Gyanúsan viselkedett. I salute you. The honor and duty of tourney patron have fallen to me this year. Fight honorably, so that I may bestow upon one of your number the tourney's grand prize. You have sworn your vows. You have readied body and soul. The time has come to test them. Úgy, tehát pirosokat kell ugye eltalálni, ugye? Jól emlékszem? Behold Horm Ekespark of the Mechtian royal line. His name's quite the mouthful, a true challenge to rhyme. His targets to be hit centrally and true are the ones in blue. Against him new blood, a knight unknown till now. Sir Geralt of Rivia, give us a bow! The targets he must with his quarrels thread are red. May the better man win. Na, nekünk a pirosokat kell. Melyikkel kezdjünk? Menjünk jobbról. How do you like that silver? Like a lover closely grasping but one fair teeth, Geralt's half strewn with joyous victory and bitter Hát lelőtt vagy kettőt? Sir Geralt of Rivia has trounced his foe, pounded him soundly, immersed him in woe. Kapunk is egy ilyen számszerűt, de jó. Vagy ez most mi? Your prize, sir. A crossbow adorned with your crest. Oh, nagyon jó. I congratulate you. Thank you, my lady. Rivia Geralt számszerűja. Hoppácska, hoppácska. My medallion's vibrating strongly. Can only mean one thing. Magic. The explanation is disappointing, I'm afraid. The fragrance I use, it's mixed by a sorceress. To lose to an opponent such as you is a victory of its own. Köszönjük Accept szépen. my congratulations as well. Thanks. Good work! In the interim, I managed to determine which tent Lady Vivian occupies. Perhaps you could find a clue within it. You're right. Vivian's cursed in some way. Sensed it when she opened the tourney. In that case, we've no time to lose. Let us go. Yeah, let's go now. Lehet éjszaka óvra lesz, vagy This is ilyesmi. her tent. You must look inside. Search it. I shall hoot like an owl should someone approach. Bagoly hupogással fog jelezni nekünk. Ajaj, aha. Claw marks, that's clear. Not sure what beast left them, just that it's big. Fair Vivian. Thou hast dove's eyes within thy locks. Thy lips are like a Jar of thread concealing silent. ointment. Thy two Powerful breasts magic are at work like- here. Érdekes. Clothing's all dark green and yellow. Seems Yen's not the only one with a fixed color scheme. Oriole feather.
Vivian keep a bird as a pet? No sign of it here, if so. Ruxay tend to be fond of birds. Someone approaches, quickly. Hol marad a húbogás? Vagy nem azt mondta? You were supposed to hoot. We shall speak later. We must return to the tourney now. It's time for the second contest. Sirs, what seek you in my lady's tent? Inspiration? Be gone from here. Lehet, hogy ő is buxa lenne. Ne bakker. Baj. Menjünk a versenypályán. Na, aha, itt lesznek gondok. The flower of chivalry. Striking lads. Stocks and the whip await those running riot. Don't you values peace? Hol vannak a bábuk? Bakker, el fogom ezt rontani. Behold, gallant knights and ladies decorous, gaze at the host assembled before us. Look upon chivalry's best and most storied. Come from far lands, here to seek glory. Hear now their names as I shout them aloud. Savor their titles, of their presence be proud. Halmarin, the Baron of Longfall. Linus of Metida, Rainfarn of Atra, Makaspark of Meikt, Donimir of Troy, Guy de Boisfren, in service to the Duchess. Láblát nem néztük meg, kíváncsi lettem volna, hogy állunk. Elwyn of Craigiau, Count Teee-I of Dondal, Ansay of Lyria and Rivia a prince, Geralt of Rivia, for Gregoire of Montgorgon let out a roaring cheer, the famed Flower of Silence, tawny champion from last year. Today's winner of contests, his victory to secure, shall face a Gregoire in a challenge severe. Does ignorance demand a bard intercede? Does someone need telling how tourneys proceed? How dare you enter a tourney for nobly born knights? Your knighthood came through the grace of my mother Meath, Queen of Lyria and Rivia, whom you treacherously deserted mere days later. Your presence here is an offense to my honor. And yours is an offense to my eyes. If you're done, step aside, Prince. The tourney's protector, the mate Vivian, her beauty entrances both beasts and men. My heart's greetings, dear knights. May my grace guide you and show you the path of honor, valor, and glory. Accept my wishes of good fortune, sir, and devote all your strength to the tourney, and only it. The time has come for you, Sir Knight. Mount your steed. Swift be your flight. Ladies and gentlemen of lineage illustrious, soon steeds shall swarm like ants most industrious. To beat time's passage they'll ride like the gale. What a sight to behold, what a lark, what a tale! Before us Geralt from Rithia come, fast as the wind, bright as the sun. Kilenc! Ó, bakker. Faster. Gyerünk eszek, legalább te legyél ügyes, hogy én már nem vagyok az. Jó fele megyek egyáltalán? Nem tudom. Hopp! Kaptam? Nem kaptam? Hát nem tudom. Mindegy, menjünk tovább. Nem tudom, eltaláltam el. Remélem. Bakker, de hát ez sokkal nehezebb ez a pálya, mint amin az előbb voltam, vagy gyakoroltunk. Oh yeah. Ez jó lett. Legalább ez, ha az előző nem is. Ali, Ali! At
Egyelőre szerintem egész jól állunk, hát fene tudja. Jó. Gyerünk eszeg! Óba kell ezek a... Ne! Jó. Oké. Van idő. Hogy visítelek, akik kiszaladtak. Huha! Ez mi ez a két irányú utca? Merre kell most menni? Nem, mindegy. Hát én balra jöttem. Kecskék! Útban vannak, hát bakker. Hogy elkapta a fejét, nagyon jó. Időt nyertem. Itt lerövidítjük természetesen, mert miért ne? Király! Van kettő. Hopp, hát az már... hát az majdnem eltaláltam. Ja nem! Nem, üsd! Nem történt, senki nem látta. Gyerünk eszeg! Mi ott vagyunk. Hát... jó. Hát az idő nem járt le, vagy 2-3-at rontottam természetesen. A race of such style, such grace, such speed. To watch was a pleasure, a treat indeed. To honor our entrance, praise each fair night. We shall feast from eve till dawn's first light. The finest of wine and food shall be served. If you've blood in your veins, hát ez gond. Bakker nem találtam el. Mert véletlenül a bábunál a nyílpuskát vettem elő, aztán nem érkeztem el visszaváltani. Ó, de megnyertük. Jó. Szerintem Gerát nyerge úgy nagyon jó. No idea. How juvenile. Lebuktunk. Congratulations on your win. In stellar style, no less. I no longer regret I was not able to participate. Almost. We must drink to this. Come with me to the feast. We shall await Vivian together. Lead the way. So, any thoughts on Vivian? Her beauty's striking. That is not what I ask. Still too early to say anything I'd be willing to stand behind. Managed to figure one thing out. She uses powerful magic, masking illusions. Do you mean to say she might in truth look different than she seems? Only guessing right now. Found some clues. Got me wondering if your beloved Vivian's not a Bruxa. A Bruxa? You mean a vampiress? Not sure yet. We've still some time before Vivian arrives. Let us drink. Nem baj az, ha vámpír egyébként, hát nincs is azzal semmi baj, csak ne szívja ki a véredet éjszaka. Ígyunk? Jó, ígyunk egyet. Hát most buli van. To Vivian, may you find the means to aid her. To Vivian. When I first laid eyes on her, I finally understood what all those poems and ballads were trying to say. Love's not poetry alone. Sometimes it's prose. Sometimes it's just plain ugly. You say that only because you do not know Vivian as I do. A life with her would be sweetness itself. Actually, you don't know her all that well either. Na, jön már megint ez a kis köcsög. Your presence at this tourney is an affront to my honor. Akkor beverjük a képedet mindjárt. Satisfaction. Head to the nearest brothel then. Coward. Mounted combat in the main arena.
I challenge you. Milyen lovas harc? Ó, basszak. Pont lovas harc. Jó van, ezt szétrugjuk a seggén. Since you insist, I'm all yours. You shall bitterly regret deserting my mother's army once I'm done with you. May the blood I will spill wash away the stain of your cowardice. Let's get this over with. Quick. 3, 2, 1. Hát, majdnem. Ja, hogy itt is, jó, nem tudtam, hogy itt is be fog lassulni egyébként az idő. Hát, majdnem eltaláltam. Mondtam, hogy profi vagyok, nyugalom. Kapta? Kapd el! Te basszuk, nem. Jó, ez oké. De nem úgy! Hát, olyan prók vagyunk mind a ketten. Ne, ez nem jó. Most! Kapd el! De hát most ezt nem is tudom megsebezni, hát túró van. Gyere vissza! Hova mész? De ne a másik oldalról is már légy szíves, hát mikor bal oldalon van, haver. Hát ez ott nem lesz jó. Hát el leszünk egy darabig. De most nem volt jó. Hogy nem kaptál ott mellettem? Na végre. Easy. Elsőre. Oké, megvan. Ó, kezdünk belejönni. Mi a herceg? Kapod? És reggel lett. For reasons unknown except to them, the gods have chosen to punish me with defeat. But do not think your cowardice will be forgotten. Azt se tudom, miről You're beszél. still going on about that? Need to clear this up once and for all. Had to abandon your mother's camp back then because someone else needed my help. Badly. Couldn't refuse them. Didn't want to, in fact. You mean to say you had a secret mission, set off to accomplish it, having vowed to tell no one of its nature, until you did? Something like that, minus the vow. And, I'd still rather not divulge the nature of my secret mission. Can you accept that as justification? In agreeing to duel, you proved yourself a true knight. Thus, I accept your word as that of a man of honor. Glad to hear it. Now I got work to do. A fura, hogy ő is találta el, pedig ott voltam egy párszor azért mellette én is. Órapálya este. A Nilfgaardi megjött. Ja nem, még Vivian is megjött. My heart swells to behold this beautiful celebration of valor and honor, and to witness you, who embody the chivalric virtues in your lives, strive for greatness. Yet, after a time of combat must come a time of peace and respite. Thus, I invite all who fought in the tourney to this feast held in your, and none other's, honor. And should any among you crave solitude, private tents await you nearby. The group melee shall take place on the morrow. Glory shall be within grasp for each and every one of you. The best among you shall have the honor to face our reigning champion, the famed Gregoire de Gourgon, victor of last year's tourney. Celebrate, make merry, revel as you will. Óriás, Be nem? mindful of the trial that awaits you tomorrow. Mi volt ez a kameranézet? Hát adjuk, igen. Őt is törpikének becézi. Nem, megverjük simán. Follow her. We shall meet in your tent before your last contest.
You must help her. Nézz szembe Viviannel. Na bakker. Először ígyunk egyet. Vele kártyáztunk már? Welcome, welcome. Tell me what you'd like. Ó, már kártyáztunk. So long. Did you care, sir? Our sweet Jó, shining sun. menjünk Vivianhez, beszélgessünk vele. Banquets and wine. I imagine you've been all over the world, Sir Richard. Strange. Was sure I'd find her here. Vanished. Melted into thin air. And that bird. She a Bruxa? Nem, ő a madárka. Flew off. Worth going after. Ezt, hogy nem tehettem meg. Looks like the bird's leading me somewhere. Gyerekeszeg! Nem lesz egyszerű dolgot, követni kell egy madarat. Hova Not lesz? so fast, Roach. Giddy up. Bakker hova lett? Játszik velem. De ne össze-vissza repüljél. Ez a nyelvűsei. Vigyázzál, mert profi vagyok, most vettem meg. Nem nagyon megy az életed. Micsoda párduc ez. Párducok. Take it easy. Szálljunk már le egy pillanatra. Jó, ez csinálom belőle kesztyűt. Na jó, na hova lett a madárka? Van. That's it, Roach. Slow now. Hey-ya! Come on now. Hú, a bajban megint itt van egy párduc. Oké. Hú, elszaladt. Hoppá. Hoppá. Hogy itt volt egy híd. Ajaj. Mi ez a sok izé párduc itt? Áztak. Ez ugyanaz, amik elment az előbb? Én nem akarlak bántani egyébként, de hát én nem tudom, de mindegy. De szálljunk le, mert így nem lesz jó. Ha. De már elrepült a madár. És itt is van egy bakker, nem igaz. Ezt jókor nyomtam. Jó, menjünk gyalog, mert úgyis jönnek a párducok. Hello! És egy nyúl. Én nem látok semmit. Bird flew off over the hill. Might be quicker to pass through the cave. Azt mondod, menjünk a barlangon keresztül? Azt a gumikezel! Azt mi a szent? Mi az a... Menjünk a barlangon keresztül, persze. Azt a bakker, mindjárt akarok.
Mekkora pofont. Hát nem lesz így jó. Ugi! Hol vannak veled? Az ide nekem. Mekkorát ütött az anyja, úristen. De ne kötködjél. Bakker. Gyorsan is... basszus. Gyorsan is töltődhetne az atven. Se rúg rá. Azt mondta. Ugi. Hova lett? Ja, meghalt, jó, Hű, ez sebzett. Ez sebzett. Ja, páncél van most rajtam amúgy. Ja, a lovagi. Bár mondjuk szerintem ez jobb is, mint a... Ja, az erősebb. Viszont van ugye a macska, kaptunk egy... aha, lívőgerát is, ez jobb is. Ezt abban a pillanatban berakjuk. Ezeket majd elrakjuk a ládánkba. Később. Na de, jó, átjutottunk. Nem tudom, mi lehet még itt a másik irányba, barlangba. Gyorsan már megnézem, hogy itt vagyok. Madárka megvár valahol, remélem. Hűha, hűha. Hát, nem tudom. Hát te mi vagyol? Ja, jó, ott a madárka volt. Azt hittem, van itt valami. Jó, igazából úgy láttam, hogy nincs is semmi más. Ezüst, az viszont jó. Az jó. Jó, oké, mehetünk. Tudja, hogy ő akkor a madárka, nem? Átváltozik, vagy valaki megátkozta, vagy nem tudom. De majd kiderül. Aha. Witcher. Lady Vivian? Counted on me getting lost. I did. I thought you no different from the knights. Good at tourneys, hopeless in the face of true danger. I was mistaken. So you're not actually a Bruxa? A what? Suspicion I had, that you might be a vampire. Certain details seemed to confirm it. Then I changed my mind. Anyway, unimportant. Here you come to this clearing often. This is where it all began. And as I was not able to evade you, save myself from you, then I want it done here. Ó, hát nem foglak megölni. Miről beszél? With no witnesses. Want what done? Why, you are a witcher. You were hired to kill me, were you not? Then do so, now. And do it quickly, I beg you. I shan't resist. Witchers only hunt monsters. And even then, not all. You're no monster. Then what am I to your eyes? Most likely you've been cursed. Don't know who by or why yet, but hope to find that out soon. If you've no contract on my life, why take an interest at all? Did Guillaume put you up to it? Is that why? He wanted to help you. Asked me to do him a favor. Frankly, if I can do something for you, I'll do it, willingly. Why should I trust you? 'Cause the Duchess trusts me? 'Cause I'm a freak, too? 'Cause cases like yours are my bread and butter. Take your pick. You shall not turn on me. Use what I say against me. You shall not tell anyone? You got nothing to fear. Came here to help you, and I won't peep a word to anyone unless I decide it's absolutely necessary. So be it. I shall tell you what my mama once told me. When she was with child, expecting me, she and my father spent much time together near the wood, here in this clearing. Mama loved to listen to the orioles sing. She would stroke her belly and say, "My daughter should be as beautiful as that bird."
Such is my wish. But a creature dwelt in the wood who envied my parents their happiness. One day it appeared before them to say the whole wood belonged to it, and they had dared to delight in something that was not theirs. It demanded payment, and when my parents said that they had nothing, it claimed their unborn daughter as its own. Parents ever describe the creature? They called it a nymph born of the deep woods, with no mother or father. But I was too young, too distraught by the curse's onset to ask after details. What happened after that? Nothing at first. I came into the world a perfectly normal child, and my parents forgot that day's events. But 15 summers into my life, the curse began to show. Initially only when the moon was full. But now it's advanced so that even in daytime I must use magic ointment to mask its symptoms, to look normal. Thus I thought someone had discovered my secret, then hired you to kill me. In fact, I was resigned to death in coming here. Perhaps death would be preferable to my complete and permanent transformation. For I fear that is what lies in store. The curse. It could be reversible. Once ran into a baron transformed into a cormorant, ostensibly for good. Managed to cure him completely. And you truly think you could do something like this for me? Can't guarantee a thing. Tough case, yours. You were cursed before birth. That alone complicates things. Also, you claim the curse is increasing its hold. Symptoms are progressing. Could try transferring the curse onto someone else. What? Out of the question. I shall not allow it to ruin an innocent's life. Is this the only method you know? Only one that's completely safe. So there is another. All right, there is another. Ancient ritual. We'd need an Oriole egg. Should release the curse's grip permanently. Gotta warn you, though. Could have serious consequences. Consequences? What kind? Curse was cast before you came into this world. Ritual involved transferring it to an as-yet unhatched chick. You'd be free. Thing is, you could be left with the average lifespan of an Oriole. 7 years. Oh, bucket. I understand. Alas, every rose has its thorn, and there are no happy endings. Yet truth be told, I never thought I would get one. I came here prepared to die, yet you wish to give me 7 years of life. Real life, free life. This is no dilemma. I agree, wholeheartedly. I see why. I understand. Don't have to decide just yet. Think it through. I will. They must miss me at the Tawny grounds by now. Shall we? Return. Let's. But are you gonna... Yes. I cannot appear there all in feathers. Pardon me for a moment. Hát, az nem sok, az a 7 év. Mi ez a varázsvíz? You can change at will? No. But I discovered the water of this pool helps. Its effects are brief, but I can always be sure of them. Interesting. Come. Meg kellene keresni azt a lényt ott az erdőben. Did you learn anything? Yeah.
Then speak, man. Can you not see I'm out of my mind with worry? What ails her? She asked me not to talk about it. But I want only the best for her. Perhaps I shall be able to help or, I don't know, console her at the least. Vivian gave me the details of her situation, but she did so in confidence. Promised I wouldn't tell anyone. But I'm not just anyone. Why, I would do anything for her. I was the one to ask you to help her. You cannot shut me out now. I'm sorry. Look, in time Vivian will come to understand what she owes you, I'm sure of it. But until then, you gotta understand the whole world doesn't revolve around you. How dare you lecture me? This is not the aid I sought. And to think I gave up my spot in the tourney to you. I regret it now. Do you even intend to compete to the end? Or now that you've bound Vivian to your terms, you no longer see the need? No. I don't back out of anything. I'll take part in the last skirmish. Besides, Vivian will be busy till the tourney's end. Indeed. In that case, you must meet the other knights of your team. They await near the arena's entrance, by the training ground. Got it. Thanks. Hát el kellett volna neki mondani. Bár mondjuk azt mondtuk neki, csak aznak mondjuk el, muszáj. Hát mondjuk neki nem muszáj. De a fene tudja, mindegy. I shall be captain of ours. That means you shall do as I say for the duration of the fight. Is this clear? Palmer and Alonso will lead the opposing team. With this skirmish, we commemorate the Battle of Fox Hollow of 1218, when a Hans of Southern outlaws led by Haller the Brown attacked Tucson only to be driven off by brave knights, thus setting a precedent. Since that day, knights errant have guarded the duchy's borders. Palmerin drew the short straw, so his team shall play the barbarian Haller's men. Any questions? None. I doubt you will do us any good. You know nothing of knightly combat as a witcher. Try at least to stay out of our way. It is time, gentlemen. Take your weapons and proceed to the arena. Szét kell vágni mindenkit. A cheer for the knights, the ladies, the lords. For our next entertainment, the team shall cross swords. 2 rifle crews, 2 coteries shall fight full tilt till one's dropped to its knees. Who virtue ignores or lance blows unclean shall forever be branded as shameful, obscene. While the knights prepare, let me say I'm elated to behold such a crowd on edge, breath-baited. Whoever here wins the past champion shall face all other